farkasalmalepke egyike a hazánkban megtalálható 4 pillangófajnak. Azért jöttünk, mert kaptunk egy fülest, hogy farkasalmalepke rajzás van itt, és szerettük volna felvenni. És részben sikerült is, meg is mutatjuk. Védett faj, és igazán színpompás, attraktív. Meleg, száraz vidékeken találjuk. Az Alföldtől egészen az 1000 méter tengerszint feletti magasságig fordul elő. Éppen ezért a Kárpát-medence belsejében gyakori, de a hegyvidékeken már ritkább. Így Ausztriában és Csehországban csak néhány alacsonyabb ponton található meg. Nyugaton eléggé megritkult. Nálunk is egyre kevesebb van belőle, bár rajzáskor sokat is láthatunk, mint most itt is. Évente egy nemzedéke van, és április-májusban repül. Rajzásának csúcsa április végére esik. A hernyók monofágok, kizárólag farkasalmán élnek. Dél-Kelet-Európától Kis-Ázsiáig és egészen a Fekete-tengerig megtalálható. Délnyugat-Európában a spanyol farkasalmalepke váltja fel. Ennek rajzolatában általában sokkal több a piros elem. Kárpát-medencei populációi szórványosan találhatók meg, ezeken a helyeken főleg a rajzáskor elég sok található belőlük, de egyébként nem egy gyakori faj. Bár nevéhez hűen a hernyói kizárólag farkasalmán élnek, addig az imágó tavaszi virágok nektárjával táplálkozik. Érdekes, hogy az ideje nagy részét a tápnövényének közelében tölti, pedig kevesebbet táplálkozik, mint a többi pillangófaj. A nektárfelvétel leginkább az energia szükségleteit elégíti ki, azért, hogy életben maradjon a párzásig. Ugye azt mondtuk, hogy Magyarországon csak 4 pillangófaj él. De miért van ez így? Mi a különbség a lepke és a pillangó fogalma között? A lepkék rendjén belül a pillangóknak különböző megkülönböztető jegyeik vannak. Csápjaik bunkós végűek többnyire. Szárnyaikról a lepkékre egyébként jellemző, speciális kapcsoló szerkezet rendszerint másodlagosan hiányzik. Többnyire élénk, feltűnő színezetű lepkék ők. Számos pillangó esetében, abban a családban is egyébként, amelybe a farkasalmalepke tartozik, a hímek párzás során úgynevezett erényövet ragasztanak a nőstény potruhának a végére, és így gátolják meg azt, hogy más hímekkel pározzanak. A pillangók jellegzetessége az is, hogy az imágok szinte kizárólag mind nappal életmódot folytatnak. És az is jellemző rájuk, hogy a bábozódó lárvák általában nem szülnek maguk közé selyemgubót. Így van ez lepkénkkel is. Az viszont gyakori tévhit, hogy a pillangók azok általában, hogyha leszállnak, nyugalmi helyzetben nyitva van a szárnyuk, míg a többi lepkének zárt szárnyalásban van a nyugalmi helyzete, ezt így nem lehet kijelenteni. Teljes nyugalmi helyzetben, például alváskor, de rossz időben is általában a pillangók is összezárják a szárnyukat. Ilyenkor a szárnyak fonákját látjuk. Leginkább akkor pihennek kitárt szárnyakkal, amikor napoznak. Illetve táplálkozás közben. Teljes átalakulást követően az imágók mindössze 2-3 hétig élnek. Az életük egyetlen célja a párzás és a peték lerakása. Ez az élettartam az enyhe időjárási körülményekre vonatkozik. Hűvösebb, esősebb tavaszokon az életük lerövidülhet. A közönséges farkasalma egy kúszótövű, el nem ágazó szárú növény. Fél 1 méteresre is megnőhet. Jellegzetes sárga virágai többesével állnak a levelek alatt. Lepellevelei egész hosszúak, virágos sárgák és csővé fornak össze. A beporzás érdekében ezek csapdába ejtik a legyeket. Diónagyságú toktermése van. Magyarországon májustól szeptemberig virágzik. Mivel a hernyó monofág és kizárólag a farkasalma a tápnövénye, így a fokozott mezőgazdasági tevékenység miatt jelentősen lecsökkent az élettere és ez veszélyezteti a fajt. A farkasalma az emberre mérgező és kifejezetten veszélyes is lehet. Antibiotikus hatása miatt korábban a népgyógyászatban használták, de külsőleges alkalmazásra sem ajánlott már, és egyébként ki is mutatták azóta, hogy rákkeltő. A farkasalmalepke mellett a kisapólólepke, a kardoslepke és a feskefarkúlepke a pillangófajok hazánkban. A nagyapólólepke is őshonos volt, de napjainkban már nem találkozunk vele. Esetenként a nyugati országrészben még szoktak látni átsodródott példányokat. Ezt a fajt majd Ausztriában próbáljuk megkeresni, és utána talán be tudjuk mutatni.